meg fogunk ismerni egy úriembert, aki, ha már a gyémántoknál tartunk, igazából tripla gyémánt. De 250 000 partner van ebbe a tripla gyémánt üzletbe. 15 millió pontértéket generál az üzlete havonta. Jó? Havonta. Jó? Beutazta gyakorlatilag a DXN nagyköveteként az egész világot. 2000 óta dolgozik a DXN üzletben. És elmondta magára a vezetői találkozón, hogy korábban a Glaxo nevű gyógyszercéggel dolgozott. Egyik részlegét vezette, az indiai részleget vezette. És a Glaxo nem vitte el 20 év alatt Indiából Londonba. Jó, 3 év DXN után már jó pár helyen járt a világban. Nagyon-nagyon sok ezer vezetőt képzett, nagyon-nagyon sok ezer hálózatépítőt, és jó pár üzleti segédeszközt is megalkotott a DXN üzletépítéséhez. Viszont ő eredetileg orvos, úgyhogy ma nagyon izgalmas összefüggéseket fogunk tőle kapni jó pár terméket illetően. Úgyhogy fogadjuk nagyon nagy tisztelettel, kitörő örömmel dr. Érezd. Yes, I stay here. Good morning, friends. Jó reggelt, barátaim! Okay. I will tell you something. Will you do that? Valamit fogok tőletek kérni, meg fogjátok tenni? All of you will do? Mindenki? Close your eyes. Csukd be a szemed. Be silent. Légy csöndbe. Just listen. Csak figyelj. Do you hear cry of a baby? Hallod-e egy gyerek sírását? Please open your eyes. Nyisd ki a szemed. How many heard the cry of a baby? Ki az, aki hallotta egy gyerek sírását? This baby is born today. This baby was crying. Ez a gyerek ma született, ő sírt. Congratulations. So, thank you very much. All of us heard the cry of the Lord 42 years ago. Köszönöm szépen, hogy mindannyian hallottátok Szilárd sírását 42 évvel ezelőttről. But today, De ma he is making everybody laugh. ő mindenkit megnevettet. He was crying 42 years ago in the lap of his mother. 42 éves korában, 42 évvel ezelőtt sírt az anyukája ölébe. Today he is making us everybody happy. És ma mindannyiunkat boldoggá tesz. Thank you very much. Köszönöm szépen. Thank you. Thank you very much. So may you live long. God bless you. Thank you. Now today, my dear friends, I have been asked, I am from India. Ma, kedves barátaim, én felkérést kaptam. Én Indiából jövök. I am in the southern part of India. És India déli részén élek. That is the IT hub of the country in India called Bangalore. Igazából ez az úgynevezett IT központ, az IT csomópont Indiában, ezt a részt úgy hívják, hogy Bangalore. Now this IT revolution has made India economically very strong. Ez az IT forradalom, amit ma élünk, ez Indiát eléggé erőssé tette gazdaságilag. But there is a problem. It's a service industry. De van egy probléma a szolgáltatóiparral. So when the main industry business falls down, service industry profit go down. Hogyha a fő iparág valami miatt lemegy, a gyártóiparág, akkor a szolgáltató, az azt kiszolgáló ipar is visszamegy. So world economy has slowed down. The Indian economy is slowing down because IT service industry profit going down.
És hogyha a világ gazdasága lemegy, akkor az indiai gazdaság is lemegy, hiszen az indiai gazdaság alapja a leginkább az IT szolgáltatóipar. But there is one industry where even if the economy goes down, the income of people is not going down, it is going up. De van egy iparág, ami nem megy le a gazdasági hullámokkal, meg a gazdasági válsággal, hanem ebben az iparágban dolgozók keresete növekszik. And that industry is the MLM industry. És ez az iparág az MLM iparág. And in that MLM industry, DXN is the largest producing income company in India. És én ebben az iparágban vagyok, és ebben az iparágban a DXN a legnagyobb jövedelemtermelő iparág, legnagyobb jövedelemtermelő cég Indiában. Are you happy? That's it. So DXN has produced lot of millionaires in India. A DXN sok-sok milliómost épített Indiába. People who were simply going in cycle, now they are going in Honda City car. És olyan emberek, akik korábban biciklivel jártak, szó szerint, ma egy új Hondával járnak. Are you happy? Örültök? If you are happy, what you will do? Hogyha boldog vagy, akkor mit csinálsz? You will clap hands. Akkor nyugodtan tapsolhatsz is. Akár. People who are suffering with a lot of lifestyle diseases. Emberek, akik szenvedtek, akinek többféle betegsége volt. They slowly reduced taking medicines. Visszavették fokról fokra azt, hogy mennyi gyógyszert fogyasztanak. Which means, ami azt jelenti, when you consume the product, you get health. hogy ha fogyasztod a terméket, akkor egészségesebb leszel. When you share the product benefit to someone else, hogyha valakivel megosztod ezt a terméket, valaki mással megosztod ezt a terméket, you make wealth. Akkor gazdagabb leszel. Health and wealth together bring happiness inside the family. És ha az egészség meg a gazdagság, az boldogságot hoz a családba. And we want happiness inside the family. És boldogságot akarunk a családba. Do you want that? Akarod ezt? That is what DXN gives you. Erről szól a DXN. There are many products in DXN. Nagyon sok termék van a DXN-ben. The core value of this company's product a fő értéke ennek a termékcsaládnak, a DXN termékeinek is mushroom. Az a gomba. 2000, when Dr. Lim Sojin came to India and started promoting this mushroom, 2000-ben, amikor Dr. Lim Sojin eljött Indiába és elkezdte promotálni ezt a gombát, we did not believe him. Nem hittünk neki. Because we thought mushroom is good for making a soup. Mert azt gondoltuk, hogy hát a gomba az arra való, hogy levest főzünk belőle. But mushroom cannot relieve asthma. Mushroom cannot relieve asthma. De nem hittük el, hogy a gomba az asztmára is jó lehet. When Dr. Lim told us, we didn't believe. Amikor Dr. Lim ezt mondta, nem hittük el neki. But when we use the product, we believe this product has got that value. De amikor elkezdjük használni ezt a terméket, akkor rájöttünk arra, hogy tényleg ennek a terméknek megvan ez az értéke. And this mushroom has got many varieties. És ennek a gombának nagyon sokféle variációja van. And one of the mushrooms is called Cordyceps. És egyike a gombáknak azt úgy hívják, hogy Cordyceps. And that Cordyceps is known as the Cordyceps sinensis. És ezt a Cordycepset úgy ismerik, hogy Cordyceps sinensis. And today I am asked to make a small presentation with you. És ma engem arra kértek fel, hogy erről tartsak nekik előadást. And sharing some of my experiences. Megosztom néhány tapasztalatomat on the product a termékről, and promoting the product. És promotálom ezt a terméket. Is it okay? Rendben? Can I start? Kezdhetem? Okay, fine. Jó. Now, how many of you know about Cordyceps? Ki az, aki közületek ismeri a Cordycepset? All of you know. Mindenki ismeri? Then my presentation is over. Akkor az előadásomnak vége. No, I won't leave you just like that. Nem engedlek el benneteket így. Okay, now tell me. Is Cordyceps good for heart problems? Akkor mondjátok meg nekem, hogy a Cordyceps jó a szív problémákra? Is Cordyceps good for asthma problem? Jó a Cordyceps az asztmára? Is Cordyceps good for liver problem? Jó a Cordyceps a máj problémákra? Very good. Now Nagyon. tell me. Now we will change this scenario. De most ezt a szenáriót megváltoztatjuk. Is Ganoderma good for lung problem? A Ganoderma jó a tüdő problémákra? Yes or no? Igen vagy nem? Yes.
Yes. Is Ganoderma good for liver problem? A ganoderma jó a máj problémákra? Is Ganoderma good for asthma? Jó a ganoderma az asztmára? If both are good, what you will take? Hogyha mind a kettő jó, akkor te mit választanál? Both. How will you take both? Because both are good. Mert mind a kettő jó. Ugye mind a kettőt felszed, mind a kettő jó. Yeah. If this is water, Hogyha ez víz, this is also water, ez is víz, will you drink both or you will drink one? mind a kettőt fogod inni, vagy csak az egyiket? Hello? Just the one. What you will do? Mit fogsz csinálni? You will drink one. Egyet fogsz választani. See, both are same. Look at like this. Két víz, egyforma. This is water. Still No? water. Still water. Still water. Yes, the still water. This is still water. Not. Both are same. Which will you take? Melyiket fogod választani? So there is a confusion. Az egyik Because both mentes, a are másik nem. Van egy kérdés a fejedben. Melyiket válasszam? So both are good for asthma, both are good for kidney problem, both are good for liver problem, both are good for heart problem. Then there is a confusion. Which I will take between them? De hogyha azt mondod, hogy mind a kettő jó a szívre, mind a kettő jó a tüdőre, mind a kettő jó a májra, mind a kettő jó az asztmára, akkor van egy zavar, hoppá, akkor melyiket is fogyasszam. Are you understanding the problem? Érted a problémát? Are you understanding? Érted? If it is so, then we need, as business people, now we are going to business people, we need to know between these two, a consumer has to take both. Ha üzletemberek vagyunk, akkor meg kell ismernünk azt, hogy miért fogyasztunk mind a kettőt. Because then only you can make business. Mert akkor üzletet tudsz építeni. So we need to understand between Ganoderma and Cordyceps how you will make a promotion. Tehát meg kell ismernünk mind a kettőt, és meg kell tudnunk tenni azt a különbséget, hogy hogyan promotáljuk a ganodermát és a cordycepset. So if you do that type of a promotion, both the products will sell. De hogyha így csinálod ezt a promóciót, akkor ráadásul mind a két termék fog fogyni. And when both the products will sell, you will make more income. És hogyha mind a két termék fogy, akkor több lesz a pontértéked. So what we are doing is, very carefully we are positioning this product. Nagyon óvatosan, éppen ezért pozícionáljuk ezt a terméket. So today we are going to talk about a simple presentation on Cordyceps on a product positioning strategy. Úgyhogy ma egy különleges, de ugyanakkor egyszerű előadást fogok mutatni arról, hogy a Cordycepset hogyan tudod pozícionálni, mint terméket. Yeah. What is product positioning concept? I will tell you on 7th. Mi a termék pozicionálás koncepciója? Azt majd el fogom neked mondani 7-én. But today I will tell you about the Cordyceps in a positioning strategy. De ma a Cordycepsről fogok neked mesélni, szintén a pozicionálás stratégiából. Can I go ahead? Folytathatom? Yeah. Yes. Now, vital organs need advanced protection. Ugye a fontos szerveknek kiemelt védelemre van szüksége. This is the positioning strategy for Cordyceps. Ez a Cordyceps pozicionálási stratégiája. Okay, vital organs. Which are the vital organs of your body? Mik a különlegesen fontos szervei a szervezetednek? This body machine to run, to talk, to sing, to dance, it require 3 materials. Ez a testgép ahhoz, hogy futni tudjon, beszélni tudjon, táncolni tudjon, 3 anyagra van szüksége. And these 3 organs are very, very vital for our machine. Illetve 3 szervre van kiemelten szüksége, és ez a 3 szerv, ez a következő. And this is called, one is oxygen, second is nutrition. Illetve 3 anyag, valóban 3 anyagra van szüksége. Az egyik az oxigén, a másik az élelmiszer. Exactly. Now, oxygen you inhale. Az oxigént ugye belélegezzük, And nutrition you eat. és az ételt azt pedig megesszük. But simply if you inhale and eat, your body will not get power. De attól, hogy te eszel és lélegzel, a szervezeted még nem lesz készen, tehát még nem lesz ereje. So this has to be distributed throughout the body. Tehát a harmadik dolog, hogy ezt el is kell osztani a szervezeten belül. So these 3 organs of your body. Tehát ez a 3 szerve a testednek, The one you take oxygen. az egyik, amin keresztül oxigént veszel fel, The one we eat nutrition. a másik, amivel élelmet veszel fel, tehát a tápanyaghoz hozzájutsz, And the third one which is distribution.
És a harmadik, amelyik elosztja ezeket. They are called the golden triangle of your body. És ezt a három szervet hívják úgy, hogy a tested arany háromszöge. One is called the HLL. It is known as HLL. És ezt úgy hívják angolul, hogy HLL. What is this HLL? We will see that. Minek a rövidítése ez? Yeah. Now if you look at here, on the left hand side down, you will find that is your lung. A bal oldalon fogod találni a tüdőt, ugye ez az egyik L, angolul a lung, a tüdő. And the lung one, it takes oxygen and transports it to the heart. És a tüdő veszi fel az oxigént és transportálja a szívhez. And when you eat the food, it goes into the liver. És amikor megeszed az ételt, az bemegy a májadba. And the liver transports the nutrition into the heart. A tápanyag. És a tápanyagot a májad táplálja a szív felé. And the heart is the distribution channel. It is a pumping station. És az elosztási csatornának a központja, az a szív, az úgy működik, mint egy ilyen szivattyúház. If the pumping station does not work properly, what will happen? Ha a szivattyúház nem működik rendesen, mi fog történni? What will happen? You have to take a ticket. akkor jegyet kell váltanod. Arra fele. We don't want ticket. De nem akarsz hamar jegyet váltani. We want to live here. Itt akarunk élni. So therefore, all these three things, they require advanced protection. Éppen ezért ennek a három szervnek kiemelt védelmet kell biztosítani. Because they are the vital organs which run this machine. Mert ők a legfontosabb szervek ennek az egész gépezetnek a működtetésében. So when you go and promote Cordyceps to someone, you promote it as a vital organ require advanced protection. Tehát amikor te a Cordycepset promotálod valakinek, akkor ezzel tudod promotálni, hogy a legfőbb szervek kiemelt védelmet igényelnek. So we are not talking about Ganoderma at all. Tehát nem beszélünk a ganodermáról egyáltalán. We are not confusing the customer at all. Nem keverjük össze a vevőt egyáltalán. We are positioning Cordyceps as a separate, independent product. Hanem pozícionáljuk a Cordycepset, mint egy külön, független terméket. Exactly. Now this is what is the golden triangle. So what this golden triangle it does? Tehát ez az arany háromszög. Mit csinál ez az arany háromszög? So what is the function of the lung? Mi a funkciója a tüdőnek? It is basically a ventilator. Alapvetően ez egy ventilátor. It is like a window of your home. Ez olyan, mint egy ablak a te otthonodon. Suppose the window is completely closed. Will you get any air inside the home? Tételezzük fel, hogy az ablakod otthon teljesen csukva van mindig. Lesz ott friss levegő az otthonodban? Now if the window is half closed, will you get a better air circulation? Mondjuk, hogy már csak félig van zárva az ablak. Jobb lesz egy kicsit a levegőzés? So therefore, one, you require free ventilation. Éppen ezért, hogyha teljesen szabad ventilációt szeretnél, szabad levegőzést. Second, you require a good vital capacity. Erre van szükséged. Azon kívül pedig egy jó vitális kapacitást akarsz a tüdőnek. And third one, you should not have the toxin load on your lungs. És a legkevesebb toxin terhelést a tüdőn. If these three are perfect, your lung will work like a gold. Hogyha ez a három rendben van, akkor a tüdőd úgy fog működni, mint az arany. And you will never become tired for the whole day. És nem leszel fáradt egész nap. Any amount of work that you do, you will not feel tired. Bármennyi munkát végzel, nem fogod magad fáradtnak érezni. Because the oxygen going, carbon dioxide coming out is exactly happening the way it is to happen. Mert az oxigén bemegy, a széndioxid kijön, úgy fog működni, ahogy annak működnie kell. Now let us see what is called this vital capacity. Nézzük meg, mi az a vitális kapacitás. Vital capacity is the amount of air you forcibly blown out after good inhalation. A vitál kapacitás a tüdő esetén azt jelenti, hogy mennyi levegőt vagy képes kipréselni egy mély belégzés után. If you have got a good vital capacity, it shows that your lungs are functioning very well. Hogyha jó ez a vitális kapacitás, az azt mutatja, hogy a tüdőd nagyon jól működik. If your lung functions better, you live longer in this world. Hogyha a tüdőfunkciód jó, az hosszabb életet ígér ezen a földön. So let us see your vital capacity. Is it all right? Can we see your vital Nézzük meg a capacity? vitális kapacitásodat. You go to your doctor, this is what happens. This is what he will ask you. You inhale strongly, inhale.
Tehát csináljuk meg most. A doktor is ezt fogja tőled kérni, amikor odamész ezt megvizsgálni. Lélegezzen be jó mélyen. That's called. És fújja ki, amennyire lehet. That is called the vital capacity. És ez a vitális This kapacitás. is the vital capacity. Now this vital capacity is good. It determines your life's longevity. És minél jobb ez a vitál kapacitás, annál nagyobb az esélyed a hosszú életre. If you don't have a better vital capacity, És ha nem, de hogyha ez nem jó, then you need to improve the vital capacity. nem elég jó ez a vitális kapacitás, akkor ezt érdemes fejleszteni. And there is no medicine available for this. És erre nincs gyógyszer. Only the nature has provided answer. Csak a természet adott rá választ. And the nature is in your hands. És a természet a kezedben van. In the name of Cordyceps. A Cordyceps-szel. So it's a vital organ giving advanced protection. Tehát a vitális szerv kap ezzel kritikus védelmet. Is it all right? You have any doubts in this? Rendben van így? Van bármi kételjed ezzel kapcsolatban? Very good. Now let us go into the vital capacity. What is this? It's a higher oxygen uptake. It's a higher oxygen. Nézzük meg, hogy mi ez a vitál kapacitás. Ez azt jelenti, hogy egy magasabb oxigén felvételre vagy képes. Yeah. It gives you a excessive good enduring power. És ez nagyobb kitartást eredményez. Nagyobb kitartási képességet eredményez. It gives you a better cellular function. Egy sokkal jobb sejtfunkciót eredményez. It gives you increased life longevity. Ez egy sokkal hosszabb élettartamot eredményez. As a small health tip I am telling you. Ez a small? Health tip. Csak egy kis egészségtippet adok neked most. When you get up in the morning. Hogyha felkelsz reggel, As soon as you get up in the morning. amikor felkelsz reggel, Sit on your bed. ülj le az ágyadon. You do this simple exercise which I am telling you. Ezt a pici gyakorlatot csináld meg, amit most elmondok. Don't involve your stomach. Involve your lung. How long? Involve as long as you can. Amilyen hosszan tudod és akarod. You don't have to do it for long. You just do it for 3 minutes or 2 to 3 minutes. Mondjuk 2-3 percig csináld. Fogd bele, tehát vond bele a hasadat, vond bele a tüdődet. You will increase your life by minimum 2 years. Legalább 2 évvel hosszabbítja meg az életedet. If you want to increase 20 years, do it daily. Ha 20 évvel akarod meghosszabbítani, akkor naponta You gyakorol. decide how long you want to live. És olyan hosszan, amennyire akarod. If you can't do that, Hogyha ezt nem tudod megcsinálni, take 2 Cordyceps every day. akkor szedjél 2 Cordycepset minden nap. That's all. Ennyi. Now let us see. Go to the second golden triangle of your body called the liver. Nézzük az arany háromszög másik sarkát, a májat. Liver is a multifunctional organ. A máj egy több funkciós szerv. It is not having one function, it has got multiple functions. Nem csak egy funkciója van, hanem több is. It is like a junction. It is like a junction. Olyan, mint egy csatlakozási pont. So what is that junction? It takes the food, nutrition from your intestine and stores them, transports to the heart. Fogja a tápanyagokat az emésztőrendszeredből, tárolja és transportálja a szív felé. You may have taken vegetable. Lehet, hogy fogyasztottál zöldségeket. You may have taken chicken. Lehet, hogy csirkét ettél. You may have taken an elephant. Lehet, hogy elefántot ettél. But whatever you have taken, Mindegy, mit ettél, liver will transport it to the heart. a májad elszállítja a szívedhez. Therefore, liver requires advanced protection. Ezért kell a májnak kiemelt védelem. That is the powerhouse of detoxification of your body. Hiszen ez az erőműve a tested detoxifikálásának, méregtelenítésének. Exactly. Now, let us see what is this liver, what the major function. Mi a fő funkciója a májnak? It breaks down the fat. Lecsapja, szétbontja a zsírokat. I have heard very recently, Azt hallottam mostanában, here people eat lot of fatty food. hogy itt ezen a környéken elég zsíros ételeket esztek. So you have to break them. Tehát ezt le kell bontani. No, I can't stop eating fat. De hát én nem tudok megállítani abba, hogy zsíros ételt egyél. Don't worry. Your liver, when it gets advanced protection, it will break down the fat. De ne is aggódjál, mert a májad el fog bánni ezzel a zsírmennyiséggel, ha kiemelt védelmet kap. Next one.
It is a storehouse for glucose. Mit tud még a máj? Gyakorlatilag a glükóznak a raktára. See, today at 1 o'clock you had lunch. Most 1 órakor ebédeltél. Now, you are going to take dinner somewhere around 8 o'clock. Mondjuk este 8 körül valahol vacsorázni fogsz. Now what happened? 4 o'clock lunch, it would have left the stomach at 4 o'clock. Tehát mi történik az ebéddel, amit megettél? A gyomrot el fogja hagyni kb. 4 körül. So where is the energy for another 4 hours? Tehát megvan az energia további 4 órára. Liver will give that energy by way of releasing glucose into your blood. De honnan lesz meg ez az energia további 4 órára? Onnan, hogy a máj glükózt szabadít fel, és transportál a véredbe. Therefore, éppen ezért liver should have the capacity to store the glucose. Meg kell, hogy legyen a májnak az a kapacitás, hogy a glükózt tárolja. It should not have toxins. Nem kell, hogy legyenek benne toxinok. If toxins are there, it has to detoxify. Ha toxinok vannak ott, akkor azt ki kell, hogy tudja méregteleníteni. Therefore it requires advanced protection. Ki kell, hogy tudja méregteleníteni, és ezért van szüksége kiemelt védelemre. That is where our product is coming on hand. És ehhez segít ez a termék. Now let us see the third most important thing, that is called the major function of the heart, which is the peak. Nézzük meg a harmadik terméket, ugye a H betűt a tetején, a szívet, ami kifejezetten fontos szerepet játszik. As I told you, it is a pumping station. Ahogy mondtam, ez egy szivattyú állomás. So the pumping station must be very, very strong. Ennek nagyon erősnek kell lennie. Now let us see a few other things. Now, don't get confused with so many technical things over there. I'll simply explain what the heart is doing. Ne zavarjon össze ez a sok ábra itt ezen a kivetítőn. Én elmondom neked egyszerűen, hogy a szív mit csinál. From the heart, there are so many pipes are going. A szívből nagyon sok vezeték megy ki. Like for example in your home. Ugyanúgy, mint otthon nálad. You have got a water tank above. Mondjuk, hogy lenne egy ilyen víztartály a tetőn. And one pipe is going, taking water into your bedroom. És az egyik az vizet visz a fürdőszobába. Another is going to the bathroom. A másik a hálóba. Another is going to the kitchen. A negyedik a konyhába. Imagine if the water does not grow properly into the toilet, can you go to the toilet? Képzeld el azt, hogyha mondjuk a WC-be a víz az nem tud rendesen oda jutni, akkor te el tudsz menni WC-re? If the water does not grow properly into the kitchen, can you cook? Ha nem jut oda a konyhába, akkor tudsz rendesen főzni? So you can't do anything. Similarly, tehát nem tudsz rendesen dolgozni, hanem nincs oda rendesen oda vezetve. Tehát similarly, ehhez hasonlóan the heart is having so many pipes inside. A szív is nagyon sok ilyen vezetéket kezel. One pipe is taking to the heart itself, called the coronary artery. Ez egyik vezeték, ami a szívhez saját magához vezet. One goes to the kidney. Az a koronária. Egyik megy to the kidney. Veséhez. And one goes to the above, called the carotid artery, to the heart, to the brain. És a másik pedig megy a karotid artériába, tehát az agyba. And one goes into the stomach. És egy megy a gyomorhoz. And one goes into your limbs here, so that you can walk, you can dance, you can do whatever. És a másik, a többi megy a mozgásszerveidbe, hogy sétálni tudjál, hogy táncolni tudjál, bármi egyebet. So do you understand? You require advanced protection for all these pipes. Érted? Te kifejezetten fontos védelmet igényelsz mindezeknek a vezetékeknek. Do we want it or not? Akarjuk ezt, vagy nem? Hello? Yeah, if you want it, all you need to do is, you don't have to take any medicine. You simply have to take Cordyceps, that's all. It will improve all the pipes. Hogyha ezt szeretnéd, hogy rendben legyenek ezek a vezetékek, akkor nem kell semmilyen gyógyszert szedned, hanem Cordycepset kell csak fogyasztanod, mert ő rendbe fogja tartani ezeket a vezetékeket. That is how the power of this product. Ez az ereje ennek a terméknek. And that is why we say here. És éppen ezért mondjuk ezt. The HLL. HLL. Ja, a HLL. Yeah, that is called the heart, the lung and the liver. És ugye ez a heart, a lung és a liver, tehát a szív, a tüdő és a máj. They require advanced protection. Tehát magyarul az STM, ugye a szív, a tüdő és a máj kiemelt védelmet igényelnek. Exactly. Now let us see, where do you get this HPP, high performance power? Akkor mi fog biztosítani nekik HPP-t, azaz High Performance Power-t, azaz magas teljesítményű energiát? We are confused, where are we going to get all this power from? És ugye ezen gondolkodunk, hogy hát honnan fogjuk
összedni ezt az energiát ehhez. You don't have to worry. Today, this power is coming inside your family in the form of Cordyceps sinensis. Nem kell többé aggódnod, mert ez az erő, ez az energia, ami ezt megvalósítja, megérkezett a családodba, és ezt úgy hívják, hogy Cordyceps sinensis. This is called the 15th century wonder herb. És ezt úgy is szokták nevezni, hogy a 15. századi csodanövény. It was the privilege of certain emperors those days, common men like you and me. We were not getting this. Ez annak idején az uralkodók kiváltsága volt, a Cordyceps sinensis. Átlag emberek, mint mi mindannyian, nem is tudtunk volna akkoriban hozzájutni. Emperor thought that he only had a heart. Tehát úgy gondolta az uralkodó Kínában, hogy szíve csak neki van, tehát He never thought that every one of us is also having heart. Neki kell a védelem, nem gondolta, a többieknek is van. But today, Dr. Lim Sojin knows that all of us have got heart and he has given to us. De a Dr. Lim Sojin ma már tudja, hogy mindannyiunknak van szíve, tehát mindannyiunkhoz eljuttatta ezt a terméket. That is exactly the product. Úgyhogy így van ez. So it is known Ez a as termék. Cordyceps. It's known as the Cordyceps. It has got the club on the head. For example, this is otherwise known as the caterpillar fungi. It's called the caterpillar fungi. It grows on the mummified caterpillar fungi. Mummified means dead one. És ez a gomba, ez a mumifikált caterpillar, ez magyarul de milyen hernyó? Báb. Tehát a bábon nő ez a gomba gyakorlatilag. Which means that in DXN they are growing so much of caterpillars, correct? Ez ami azt jelenti, hogy a DXN-ben nagyon sok ilyen báb van No, we jelen. are not running any caterpillar farm in DXN. De nincs ilyen farmunk, tehát nincs ilyen lepkefarmunk a DXN-be, We are growing in the soya seed. hanem a szója magon neveljük. Soya protein is very good for your body. A szója magon neveljük a Cordycepset, és a szója protein jót tesz a szervezetednek ilyen And formában. DXN produces Cordyceps from the soya. És a DXN a Cordycepset a szóján neveli. So it is 100% vegetarian. Tehát 100%-osan vegetáriánus. Full organic. 100%-ban organikus. No chemicals, no fertilizers used. Nincsen kemikália, nincsen semmilyen fertőtlenítő. Exactly. So therefore, it is very good for your body. Éppen ezért nagyon jó a szervezetednek. Now let us see this. What are the composition of this? What are the constituents of this Cordyceps? Miből áll? Miből áll össze a Cordyceps? A few of them are known as the cordyceptin, which contain beta-glucans. A cordyceptin az egyik, amiből áll, és ez beta-glükánokat tartalmaz. Beta-glucans have got the power to stabilize your blood sugar. A beta-glükánnak megvan az a funkciója, az az ereje, hogy stabilizálja a vércukrodat. I will talk about this more on 7th. 7-én fogok erről részletesebben beszélni. The other one is called the cordyceptic acid. A másikat úgy hívják, hogy a cordyceptic sav. It contains lot of sterols. Ebben nagyon sok szterol van. One it is called the lenosterol. Az egyiket úgy hívják, hogy a It is taken from the fungi origin. How is the sterol called? Fungi. Lenosterol? Lenosterol. A lenosterol az egyik, és ez az, ami a gombából származik. It is taken from the fungi. Fungi. Fungi Means is an organism. Like it's a fungi. Tehát ez a gomba alapvető organizmusából származik. Spirulina is an algae. A spirulina pedig egy alga. This is fungi. Ez pedig egy gomba féle. Now this also contains phytosterol. Ebbe is van úgynevezett fitosztirol. Yeah, phytosterol is taken from the plant origin. És a fitosztirol pedig növényi származék. And that is from the soya. És ez származik a szójából. So what this sterol will do, it energizes your body with various functions. És a sterol fogja energizálni a szervezetedet különböző funkciókban. It is not steroid. Ez nem összekeverendő a szteroiddal. It is different. Teljesen más. So it will not do any harm for your body. Tehát nem fog semmi rosszat tenni a szervezetednek. Any quantity you take, it will not do harm for your body. Bármilyen mennyiséget fogyasztasz, nem fog semmilyen kárt tenni a szervezetednek. It contains a lot of antioxidants. Nagyon sok antioxidáns tartalmaz. Now let us see a few other things. Now, Van még néhány apróság. one you will start understanding what is called mitochondria. On the 1, 2, 3, 4th line, you will see a letter called mitochondria. Fontos megérteni, hogy mit jelent a mitokondrium a szervezetedben.
Mitochondria is the powerhouse of your body. A mitokondrium gyakorlatilag az energia forrása, vagy az erőforrása, az áram termelője, vagy hogy mondjam, a erőműve a szervezetednek. Now, power, what do you mean by power? There is a light here. There is a light here. Ezt úgy kell érteni, hogy itt világít a lámpa. This light is coming from where? Ez a fény, ez honnan jön? From a powerhouse. Egy erőműből. Now, the powerhouse is having light, current is there. Powerhouse having current. Az erőműben pedig van valamilyen áramkör. But there is a light here. Valamilyen áramkör, áramforrás, feszültség, de itt meg fény van. How the light has come here? Akkor hogy jött ide a fény? It comes via an electrical tube. Ugye, egy elektromos vezetéken keresztül jött And ide. the transportation material is called ATP. És ezt a mi szervezetünk esetében a szállító anyagot úgy hívják, hogy ATP. Called adenosine triphosphate. Ezt úgy hívják, hogy adenozin trifoszfát. Powerhouse may be there. Az erőmű lehet, hogy ott van, But the ATP is not there. There is no light here. de ha az ATP nincs ott, akkor itt nincs fény, There is no use with this light if there is no light. és semmi haszna nincs ennek a lámpának, hogyha nincs fény. So similarly, this body is having a powerhouse. Tehát ugyanígy a testünknek is van egy erőműve. That is called mitochondria. És ezt úgy hívják, hogy mitokondrium. And the energy that you get from the mitochondria, electrical power, És ez az energia, ez az elektromosság, amit te szerzel a mitokondriumból, is called ATP. ezt úgy hívják, hogy ATP. This adenosine Ez az adenozin, is available inside the body. ez van a szervezetben. But there is a problem. De van egy kis probléma. Body cannot store ATP more than a small quantity. Hogy a testünk nem tudja tárolni az ATP-t csak kis mennyiségben. It is produced on your body on demand. Az ATP a szervezetedbe termelődik igény szerint. Today your ATP need is small Ma az ATP igényed mondjuk kisebb. because you are simply sitting and listening. Mert csak üldögélsz és figyelsz. Because I am talking more, I need more ATP. De miután én beszélek, nekem több ATP-re van szükségem. So when you want more ATP, the body has to produce more ATP. Tehát ha neked több ATP-re van szükséged, akkor a szervezetednek több ATP-t kell termelnie. If the body does not produce ATP, De a szervezeted nem termel, I cannot talk. nem termelne, nem tudnék beszélni. That is the power of ATP. Ez az ATP ereje. That is the power of ATP. Mr. Laszlo I was amazed to listen today that he has walked for more than 800 kilometers just now, very recently. Lenyűgözően hallgattam, hogy a Mr. László több mint 800 kilométer gyalogolt mostanában. I asked him, how many cordyceps were you taking? És megkérdeztem tőle, mennyi cordycepset He fogyasztottál. says he was taking 4 to 6 or something he was taking. És mondta, hogy 4 és 6 darab között fogyasztott naponta. I asked him, how much were you tired? És kérdeztem, hogy mennyire voltál fáradt. He said, continuously if I walk for 35 kilometers, I felt a little tired. És mondta, hogy ha folyamatosan megtettem ezt a 35 kilométert gyalog, akkor azért fáradtnak éreztem magam. That is but natural. De hát ez természetes. But just because he is tired, he is not come back home. De csak azért, mert elfáradt, attól még nem jött haza. He took a little rest and started walking. Egy kicsit megpihent, és folytatta a sétálást tovább, a menetet tovább. Without his own knowledge, Hogyha nem tudná azt, amit már most tud, he simply put cordyceps inside the body simán csak cordycepset evett volna, that produce lot of ATP. és az sok ATP-t generál. So he walked 850 kilometers. De miután most már ezeket a dolgokat tudja, így ezt megcsinálta, és 800 kilométeren többet tett meg. So if you want to walk at least 400 kilometers, take at least 4 cordyceps. Tehát ha 400 kilométert akarsz gyalogolni, akkor legalább napi 4 cordycepset kell lenned. That is the power of this product. Ez az ereje ennek a terméknek. Now the ATP, another great thing about ATP, if your body does not produce ATP for 4 seconds. A nagyon nagy ereje az ATP-nek, hogyha a szervezeted nem termel ATP-t 4 másodpercig. If it does not produce in 4 seconds, 4 másodpercig, keep your suitcase ready akkor legyen kész a bőröndöd. for your upward journey. Jó? Mert jelenésed van.
Anyone ready? No one ready. Body has got the natural power to produce ATP. A szervezetnek megvan a természetes ereje, hogy ATP-t termeljen. Cordyceps will help to improve more ATP. De a Cordyceps támogatni fogja az ATP termelést. So how many want to take Cordyceps? Tehát ki az, aki szeretne Cordycepset fogyasztani? Everybody wants to take it. Mindenki. Exactly. So this is what I was telling about the role of the ATP. Tehát ezért mondtam el neked, ezért ismertettelek meg az ATP It szerepébe. is basically an energy transfer material. És ezért akarok, hogy még jobban megismerd. Ez egy energia transport anyag. Yeah. It converts your nutrition into energy. Ez át tudja alakítani a tápanyagot energiává. And therefore, you require for a good, healthy life, a good working life, Hogyha egy egészséges és munkás életet akarsz élni, you require a high quantity of ATP. akkor magas szinten kell tartanod az ATP-t. And this Cordyceps, it helps to improve your ATP production inside your body. És a Cordyceps támogatja az ATP termelést a szervezetedben. It is a great medical knowledge that you will have that your body cells, your active body cells, they require per second, minimum 2 million ATP molecules. Tehát az aktív test sejtjeid minimum 2 millió ATP molekulát igényelnek másodpercenként. And if you don't have, you cannot produce energy from your body to perform. És hogyha nincs meg ez neked, nincs meg elegendő, akkor a szervezeted nem tud elég energiát termelni a teljesítményhez. There are people who are sitting here maybe at the age of 30. Vannak itt köztetek fiatalok, 20 évesek, vagy még fiatalabbak, 30 év körül. There are people sitting here above 40. Vannak 40 fölöttiek is. There are people sitting here above 50-55. Vannak 50-55 fölöttiek is. As age is increasing, Ahogy az korod növekszik, az your életkorod, ATP production will go down. az ATP termelés lefelé megy. When the ATP production goes down, És az ATP termelés lefelé megy, your body loses energy. akkor a tested energiát csökkent. And you become dependent on somebody at home. És valakitől függeni fogsz, aki otthon van. Do you want to be dependent on somebody for your health? Akarsz függeni valakitől az egészséget szempontjából? Never. Soha. Correct? Na? In our own families. Soha. In our own families. In our family. A saját családodban There are elders in our home. vannak idősebb emberek. Even to go to bathroom, somebody's help is required. És lehet, hogy el akarnak menni a fürdőbe, és valakinek a segítségére van szükségük, hogy a fürdőszobába elmenjenek. All of us will reach that age. Mindannyian elérjük ezt az életkort. But all of us should not become dependent like them. De törekedjünk arra, hogy ne függjünk senki mástól abban az életkorban And sem. for that, today onwards, you take minimum 2 Cordyceps for you. És éppen ezért mától érdemes elkezdeni legalább 2 Cordycepset You fogyasztani will never naponta. be dependent on anybody. Soha nem fogsz függeni senkitől. That is the power of this product. Ez az ereje ennek a terméknek. You seem to be very sad. Szomorúnak látszol. Are you happy? Vagy boldog vagy. So your ATP has to give you a lot of energy. Tehát az ATP-nek energiát kell kreálnia. Okay. Now this is basically an energy burning double action. Ez igazából az az energia égető dupla akció. Now more on this I will talk to you when you talk about the business concept on the 7th of this month. I will talk to you what is this strategy. At that time I will talk more on this double action energy burning concept. Amikor 7-én majd találkozunk, és egy kicsit ezt a stratégiát, ugye üzleti koncepciót átbeszéljük, akkor erről az energia égető dupla akcióról is fogok többet But beszélni. for now, today you understand, it has got a double action. One is called increasing the oxygen capacity by improving the lung function. De hogy értsd azért alapjában, az egyik része ennek a dupla akciónak az az, hogy felfokozzuk az oxigén kapacitást azzal, hogy javítjuk a tüdőfunkciót. And second one is to improve the ATP production of your body cells. És a második az az, hogy javítjuk az ATP szintjét a testsejtjeidnek. And therefore, in a nutshell, És összefoglalva, number one, it is an energy booster. a Cordyceps egy energia turbó.
Second, it increases your oxygen carrying capacity. Energiafokozó, és fokozza az oxigén szállító képességet. It keeps the lung and the liver on a very high performance mode. A tüdőnek és a májnak magas szinten megnöveli a kapacitását és a képességét. Every cell of your body gets energized. Minden egyes testsejted ezen keresztül, hogy ők ketten jól működnek, energizálva lesz. You may have aged because of your physique. Because of your physical body, you may have aged. Mondjuk, hogy a fizikai tested megöregszik. But in performance, you will be like a 40-year-old boy, 25-year-old boy. De teljesítményedet tekintve 35-40 éves leszel. Do you want to be like that? Szeretnél ilyen lenni? Do you want to be like what you were at the age of 25? Do you want to be like when you were 25? Akarsz olyan lenni, mint amikor 25 éves voltál? That is the power of this product. Ez az ereje ennek a terméknek. So you will become a boy. Tehát újra egy fiatal fiú leszel. So if somebody sells you, már csak a fiúk. A lányok nem lesznek fiatal fiúk. No, you will become a girl. De a lányok a hölgyek fiatal lányok lesznek újra. That is the power of this product. Ez az ereje ennek a terméknek. My dear friends, Cordyceps, when you consume it daily, you enjoy the longevity of your life. Kedves barátaim, ha Cordycepset fogyasztjátok naponta, akkor hosszú életet élvezni. Your children at home will have vital energy. A gyerekeiteknek is meg lesz a megfelelő vitális energiája. They need not have to keep on going to the doctor, taking medicines. És nem azon kell lenni, hogy orvoshoz vigyed és gyógyszereket tegyen és egyebek. The whole family is happiness. Az egész családban boldogság lesz. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Now, this is a little different slide called a 10-second opener. Ez egy kicsit különböző dia. Now, the 10-second opener is a marketing concept. És ezt úgy hívják, hogy a 10 másodperces nyitó. In the workshop on 7th, I am going to do a program on 10-second openers. Ez egy marketing koncepció, és a 7. műhelyen fogok tartani erős részletes előadást a 10 másodperces nyitásokról. 10-second opener is a concept by which you enter into the mind of a customer. Ezzel a nyitással belépsz a vevőnek az agyába. When a customer is coming in front of you, hogyha ott van előtted egy vásárló, he should give you a space in his mind. Ő neki az arcát is, de az agyát is felét kell irányítania. Unless the customer gives a space in his mind, és helyet kell, hogy adjon neked az agyába. He will never make purchase of your product. De addig, amíg nincs helyed az agyába, addig soha nem fogja megvenni a terméket. He will never become member under you. Soha nem lesz a partnered. So there is a technique. Tehát van egy technika. Called 10-second opener. Ami a 10 másodperces nyitás. By which the customer with whom you are talking, amin keresztül az a vevő, akivel te beszélsz, he desires to buy the product. Felkészíti magát arra, hogy megvegye a terméket. And he desires to become a member under you. És felkészíti magát arra, hogy partnered legyen az üzletben. If more people become member under you and use the product, és minél több partnered van, akik használják a terméket, you become a big diamond. Annál nagyobb gyémánt leszel. And come here and take the pin. És át fogod venni a kitűzőt. And collect lot of money in your bank. És a bankszámládra is sok pénz fog érkezni. This I will talk on 7th. Erről is fog beszélni 7-én. So that this concept is called the 10-second opener concept, which we will do on a workshop session. Ez a 10 másodperces nyitás. Ezzel fogunk foglalkozni egy komoly részt ezen a műhelyen. So Cordyceps is over. Thank you very much. Úgyhogy a Cordycepsről ennyit. Köszönöm szépen. Now, the next one I am asked to talk about is one product which every one of you are using, and the name of the product is nothing other than our immortal ancestor. What is an ancestor? Ancestor means our great grandfather. Ennek a terméknek a neve, amiről a következő részben fog beszélni, ennek a neve az ami halhatatlan ősünk. What do you mean by immortal?
Immortal means that which will not die. Mit jelent a halhatatlan? Azt jelenti, hogy nem hal meg. One of the earliest food produced by the God for human being is this immortal ancestor called Spirulina. Az egyik legrégebbi élelmiszer, amit az Isten teremtett ide a földre az embernek, ez a halhatatlan ős, a spirulina. Millions and millions of years ago when the world was produced, több millió évvel ezelőtt, sok-sok millió évvel ezelőtt, amikor a világ keletkezett, Spirulina also was produced. Akkor a spirulina is megteremtődött. And today it is still surviving. És ma a spirulina még mindig él. So if you have not seen your great grandfather, tehát ha te nem láttad az ők nagyapádat, please see Spirulina and you can see your great grandfather. Nézd meg a spirulinát, és láthatod benne az ők nagyapádat. That is your ancestor. Az az ők nagyapád, az ősöd. Now we call it twice a day wholesome food with HLE. Now this is a 10-second opener concept. Now this I will talk on 7th. Now I am not going to talk on this concept of what is this twice a day wholesome food and all that. Now let me talk. Erről, hogy naponta egyszer teljes étel a HLE-vel, erről is fogok beszélni a 7. műhelyen. Ez is egy ilyen 10 másodperces nyitó. Yeah. I will give you a certain fact file about this product Spirulina. A spirulináról viszont szeretnék néhány tényt veled megosztani. It is like a spiral. That's why it is known as Spirulina. Ez a név, ez a spirálisságból, a spirális formából származott, hogy spirulina. Yeah, that is why it is known as Spirulina. Or Spirulina. Spiral. Úgy ismerik ezt, hogy a spirulina, tehát a spirál. It is an algae. Ez egy alga. It comes in the family of algae. Az algák családjába tartozik. It is known as a blue-green algae. Úgy ismerik, mint az úgynevezett kék-zöld alga. Yeah. Why it is called as a blue-green algae, I will tell you. Before that, you know, it is 100% alkaline material. Miért hívják úgy, hogy kék-zöld alga? Ezt el fogom neked mondani, de egyet előtte tudnod kell, hogy ez 100%-ban lugos anyag. Your body, your stomach is acidic. A gyomrod savas. If the stomach is not acidic, whatever you eat, it cannot be digested. De ha a gyomrod nem lenne savas, akkor az ételt nem tudná megemészteni. But if the acidicity is becoming more, de ha a savasság túl sok lesz, then you get ulcer. Akkor gyomorfeki a vége. Called peptic ulcer. Ezt úgy hívják, hogy peptic ulcer, vagy más néven gyomorfeki. Because the acid becomes more, it will irritate your stomach linings. Mert ha túl sok lesz a sav, az már irritálni fogja a gyomor redőket. Therefore, you have to keep your stomach as alkaline. És éppen ezért a megfelelő lugos arányban meg kell tartani a gyomrodat. So when you take spirulina, you are making your stomach as alkaline. Hogyha szedsz spirulinát, akkor megtartod a gyomrodat a megfelelő arányban savas és lugos. Which means that when you take spirulina, your stomach possibility of producing ulcer is reduced. Tehát, hogyha te spirulinát szedsz, akkor a gyomorfekére való esély nagy mértékben lecsökken. So who should take this? Tehát kinek kell szednie a spirulinát? People who have got stomach have to take this. People who have stomach. People who have got stomach can take this. Tehát bárki, akinek van gyomra, nyugodtan fogyaszthatja. That is how it is. Now another greatest quality of spirulina is it can withstand more than 60 degree temperature. Egy másik különleges tulajdonsága a spirulinának, hogy több mint 60 fokos hőmérsékletet is kibír. There are two advantages of this. Ennek két előnye van. Bacteria cannot grow in that high temperature. Baktérium már nem tudja megtámadni ilyen magas hőmérsékleten. Second thing, on a long transportation, the product will not get destroyed. A másik, hogy hosszú szállítás után sem lesz probléma a termékkel. You see, from Malaysia, very far off, it coming to Hungary. Nagyon messziről érkezik ez a termék Malajziából Magyarországra. So much of transportation distance. Sok távolságot megtesz. Product will not get destroyed. Nem lesz semmi baja. So safety is there. Tehát ez adja a biztonságot is. That is what is the power of this spirulina. Second. És ez az ereje a spirulinának. A második. Yeah. Now, spirulina, it is easily digestible protein. A spirulina nagyon egyszerűen emészthető fehérje.
And therefore, it produces very, very high energy. És éppen ezért nagyon-nagyon magas energia szintet produkál. It is known as a blue-green algae, I was telling you. Úgy hívják, hogy kék-zöld alga. Why do we do that? Miért van ez? Because the other plants have got green pigmentation color. Mert a többi növénynek zöld pigmentációjú színe van. That is called chlorophyll. Ezt úgy hívják, hogy klorofil. With chlorophyll, A klorofillal they make energy from the sun rays. csinálnak ezek a növények energiát a napsugárzásból. So you get a life energy from the solar energy. Tehát életenergiává tudod ezen keresztül alakítani a napenergiát. So when you take more plants and more green fruits, you get more energy for your body. Tehát ha több igazán zöld ételt eszel, mint amilyen a spirulina is, akkor sokkal egészségesebb és energizáltabb szervezeted lesz. Whereas when spirulina, if you take it, it contains not only chlorophyll, it contains a material called phycocyanin. De hogyha a spirulinát fogyasztod, akkor az nem csak klorofil tartalmaz, hanem fikocianint is, ami kék. That color is blue pigmentation. Ennek kék színe van. And therefore, in spirulina, you get a combination of chlorophyll and phycocyanin. Therefore, energy from the sun rays is very high. És a phycocyanin és a klorofil kombinációja miatt a napból származó energiahasznosítás nagyon magas. Ordinary plants give you life energy. Az átlagos növények életenergiát adnak. Spirulina gives you high life energy. A spirulina pedig egy nagyon magas életenergiát ad. That is why in my presentation I said it is called HLE. What does it mean? HLE. High life energy. A HLE az itt a high life energiának a rövidítése, tehát a magas életenergia. Sabina. Sabina. Mostanra már a Sabina tudta, hogy mi a HLE, tehát egyszer naponta teljes értékű étel a HLE-vel. Exactly. Ordinary plant give you life energy. Kétszer naponta. Spirulina gives you high life energy. That is why it's called HLE. So how to promote that, I will tell you on 7. Hogy ezt hogyan promotáld ezt a magas életenergiát, ezt majd 7-én elmondom. Yeah, exactly right. Now, let us see a few other things about spirulina. Nézzük még egy pár más dolgot a spirulináról. One is called HLE, second we are talking about GLA. A másik az, amin a HLE-n kívül beszélünk, az a GLA. GLA is called gamma-linolenic acid. A GLA az a gamma-linolén savnak a rövidítése. It is required for your cell division. Ez a sejted részlegéhez szükséges. I was very small. This child was very small 42 years ago. Ez a srác, ez 42 éve elég kicsi volt. How it has grown so much? Hát hogy nőtt meg ekkorára? Because of cell division. A sejt növekedés miatt. This cell division require GLA, gamma-linolenic acid. És ez, ami a sejt növekedést lehetővé teszi, ennek szüksége van gamma-linolén savra. When there is a good cell division, there is a good growth of your body, organs. Hogyha jó sejt szaporodás van, sejt növekedés, akkor jól működnek meg sejt megújulás, akkor jól működnek a szerveid. The highest GLA is available in your mother's milk. És minél magasabb a GLA az anyatejben, but today, can you get your mother's milk? Annál jobb a növekedés, de ma ugye nem tudsz már hozzájutni az anyatejhez. Hello, you are thinking? When I will get? They are thinking when I will get mother's milk. Just ask them. Mikor tudsz hozzájutni a saját anyukád tejéhez? Már nem tudsz hozzájutni, ugye? You will never get. Tehát ez már nem tudsz soha hozzájutni. Because you have no mother's milk, you are crying. Because? I don't understand. Because mother's milk is not there. Everybody is crying. És miután nincs már több anyatej, ezért mindenki sír. Don't worry. De ne aggódj. Spirulina is there. Mert itt a spirulina helyette. That contains the highest of GLA. Mert ez nagyon-nagyon magas adag GLA-t tartalmaz. So GLA, is it available only in mother's milk? Tehát a GLA az csak az anyatejben hozzáférhető. It is available everywhere. Nem, máshol is. You eat some fruit, you have got GLA.
Ha eszel gyümölcsöt, abban van You get GLA. vegetable, you have got GLA. Ha zöldséget eszel, abban is van GLA. But there is a problem. De van egy probléma. There is no adequate GLA available. There is no adequate GLA. De az a GLA az nem adekvát. Because your age is increasing. Mert az korod növekszik. And we are eating wherever available food outside. És eszünk különböző dolgokat, ételeket, amik kint All the felelhetőek. junk food we are eating. Eszünk egy csomó haszontalan ételt is. Those toxin materials Ebben nagyon sok a toxin. will destroy the formation of GLA in your body. És ezek a toxinok akadályozzák, illetve rongálják a GLA háztartást a szervezetedbe. That is why we get more diseases when age is increasing. És éppen ezért lesz az ember egyre többet beteg, ahogy a kora előre halad. When you were 25 years, when you were 15 years, you had no diabetes, you had no joint pain. Amikor 15 éves voltál, vagy 25 éves voltál, lehet, hogy nem voltak cukor problémáid, nem voltak ízületi problémáid. When you become 40, amikor 40 leszel, I can't get up. akkor előfordulhatnak már ilyen problémák. I can't walk. Nem tudok már olyan jól járni. Why? Miért? GLA production is not there. Azért, mert a GLA termelés már nem olyan jó. From today, don't worry. De mától fogva ne aggódj. Take 2 spirulina. 2 spirulinát tegyél meg You minden can nap. walk. És tudsz menni. You can dance. És tudsz You can do táncolni. whatever you want. És bármi más tudsz csinálni. That is the power of this product. Ez az ereje ennek. So don't worry if you don't have mother's milk. Tehát ne sírjál többet az anyatej miatt. A hiánya miatt. Second thing. You see, when you are going into the market, Hogyha másik dolog, hogyha bemegyünk a piacra, tehát kilépünk a piacra. for promotion of this product, Ennek a terméknek a hirdetésére. you find lot of competitors in the market. Sokféle cég van a piacon. So whatever competitor is doing, Mit csinálnak a versenytársaink? if you also do the same thing, if you do the same thing as competitor, Ha te is ugyanazt teszed, mint a versenytársaink, there is no difference between you and the competitor. akkor nem lesz különbség közted és a versenytárs között. So if you want to be successful, Hogyha sikeres akarsz lenni, you should be different from your competitor. akkor más kell tenned, mint a versenytárs. Our promotion should be different from competitor. Más kell legyen a promóciód, mint a versenytárs. Every competitor of Spirulina talks about beta carotene. Minden kompetitor a spirulinában a beta-karotinról beszél. No competitor company talking about vitamin B12. Senki nem beszél a B12-ről. And we have to be talking about vitamin És B12. nekünk a B12-ről kell beszélni. And vitamin B12 is one of the greatest ingredient of the spirulina. És a B12 az egyik legnagyszerűbb és legfontosabb összetevője a spirulinának. Let us see a little things about vitamin B12. Let us see a little information about vitamin Nézzünk át egy B12. kis információt a B12-ről. If you don't have vitamin B12, what will happen in your body? Ha nincs B12 a szervezetedben, mi fog történni? This is what will happen in your body. Következő Number one, történik. it will destroy your heart function. It will destroy Veszélyeztetni fogja ez a helyzet, sőt le fogja rombolni a szívfunkciót. because spirulina is a heart protector. Mert a spirulina az egy szívvédő. One of the greatest enemies of your heart És az egyik legnagyobb ellensége a szívednek, is called the homocysteine. azt úgy hívják, hogy homocisztein. Now homocysteine is there inside your heart. A homocisztein benne van a szívedben. But what will happen, I'll tell you. Don't worry about this, I will simply explain. Mi fog történni, elmondom neked, ne törődj a diával, nagyon egyszerűen elmondom. All of you eat meat? Mindenki közületek eszik húst? Hello? Yes? All of you drink milk? Mindenki iszik tejet? You take lot of cheese? Cheese. Sok sajtot fogyasztasz? Eggs? Ah. If you don't eat one, don't worry, you eat the other more. Hogyha egyikből nem eszem túl sokat, akkor általában többet szoktam enni a másikból. Úgyhogy No. ne aggódjál. Now whatever that you eat, it gets produced in your body a material called methionine. It's called. Mi történik ezekkel? A szervezetedben metionin termelnek. It is a cycle inside your chemical reaction inside your body. Lesz egy kémiai reakció, egy kémiai kör a szervezetedben. Methionine will become homocysteine. A metioninból homocisztein keletkezik. Now this homocysteine will become
methionine again, and cysteine. És a homocyszteinből pedig újra metionin lesz, és cystein. It will not produce any harm for your body. Ez még nem fog semmi kárt tenni a But szervezetedben. there is a problem. De van egy probléma. The homocysteine should not increase in the level. Hogy a homocyszteinnek nem szabad, hogy megemelkedjen a szintje. It should get converted back as methionine. Vissza kell alakítani metioninná. And for that conversion, you require vitamin B12. És ehhez a visszaalakításhoz van szükséged B12-re. If vitamin B12 is not available in your body, És ha a B12 nem hozzáférhető a szervezetedbe, homocysteine will rise. akkor a homocysztein szint meg fog emelkedni. When it rises, Ha nagyon it megemelkedik, destroys your heart. akkor tönkreteszi a szívedet. Then you go to the doctor. És akkor menjünk az orvoshoz. What's your problem? Mi a, Doctor asks you. mi a probléma, fogja kérdezni. Doctor, I am not able to go up my stairs. Ó, doktor úr, nem tudok fölmenni a lépcsőn. Why? Miért? Now we really see baby crying. Most észre lehet venni, hogy sír a gyerek. Doctor, when I go up the stairs, there is a pain. Tehát, hát mert hogyha megyek föl a lépcsőn, akkor van egy fájdalom. And many times, És nagyon sok alkalommal, many doctors nagyon sok orvos, overlook. tehát felületesen kezeli Estimating homocysteine. a homocyszteinnek a megbecsülését. So it is not estimated. Ez nem megbecsült. So we give some different medicine for your problem, and homocysteine will keep rising and rising and rising. Nem is méri meg. Tehát ad valami gyógyszert, és a homocysztein szint pedig tovább emelkedik. And one day pumping station stops. És egyszer csak a pumpa üzem, Then all szivattyúház megáll. relations, friends will come home, És akkor az összes barát hazamegy, and they will give us a nice send off. és el is küldenek. Do we want? Akarjuk ezt? We don't want. So Nem what you akarjuk. do? Reduce your homocysteine level. Tehát mit kell csinálnunk? Lecsökkenteni a homocysztein szintet. And for that you take vitamin B12. És ehhez B12-t fogyasztasz. And vitamin B12 is available in Spirulina. És a B12 ott van a spirulinában. And therefore we say, És ezért azt mondjuk, Spirulina is a heart protector. hogy a spirulina egy szívvédő. Are you understanding this? Érted? Fine. Now, Mindenki- therefore, this is what I explained to you. Now, vitamin B12 is very, very essential for your healthy nerves and tissue. És a B12 vitamin nagyon fontos az egészséges idegrendszer és az egészséges kötőszövetekhez. Now, what do you mean by the nerves? Mit értünk ezen? What do you mean by the tissue? Mit értünk a kötőszöveten? Very simple. Nagyon egyszerű. For every action in your body, Minden egyes akciónak a there are testedben three organs are involved. legalább 3 szerv van részt vesz. Imagine, for example, you want to send a letter to your son who is some 100 kilometers away. Képzeljük azt el, hogy levelet akarsz küldeni a fiadnak, mondjuk aki több száz kilométerre ér tőled. You are sitting in your home and writing a letter. Ülsz otthon és írsz egy levelet. And the letter has to reach him. És a levélnek el kell jutnia hozzá. And that is only done by a postman. És egyetlen egy út a posta. Postman will deliver the letter, but your son has to open the letter and read. A postás el fogja vinni a levelet, de a fiadnak ki kell nyitni, és el kell olvasni. Then only your son will understand what you wanted to convey to him. Csak akkor fogja megérteni, hogy mit akartál vele közölni. So if you understand the action of your body with this small example, that you as father writer, postman is a carrier, and your son is a reader. Tehát így akarom ezzel neked mutatni azt, hogy megértsd, hogy te vagy az írója a levélnek, a postás az, aki elviszi, és a fiad az, aki elolvassa. Now look at like this in the body. Body is having three functions. For example, Nézd meg a szervezetet, ugyanígy 3 funkcióban működik. brain is the father. Mondjuk, hogy az agy az apuka. Nerves are the postman. Az idegrendszer, az idegek, a postások. And your muscle is the son. És az izmod a gyerek. Now for example, let us say, my brain is telling, Most például nézzük meg, az agyam azt mondja, hey Ratnam, lift your hand. emeld fel a kezed. Yes, father. Oké, apu. Now what has happened? Brain as father has given the order.
Mi történt? A apu, az agy kiadta az ukászt. The nerves have carried the message. Az idegek vitték az üzenetet. My muscle lifted the hand. És az izom felemelte a kezem. Supposing the brain gives the order. Mondjuk, hogy az agy azt a parancsot adja. Hey, Ratnam, lift your hand. Hogy emeld fel a kezed. Hey, why are you not lifting, man? De miért nem emeled? Sir, I didn't get the message, sir. Mert nem kaptam, uram, meg az üzenetet. Why? Mi? Postman is not working. Miért? Because the nerves are the postman. Nem működik a postás. And the postman to work, he requires salary. Ugye? Mert az idegrendszer lenne a postás. De a postás csak akkor dolgozik, hogyha van fizetés. And the salary for the nerve is called vitamin B12. És a fizetés az idegrendszernek a B12 vitamin. And that vitamin B12 available in spirulina. És a B12 benne van a spirulinában. And therefore when you take spirulina, és ha te fogyasztod a spirulinát, whatever the brain is ordering you, you will do. Akkor amit az agyad rendel, meg fogod csinálni. So you will go and recruit more. Több munkatársat fogsz toborozni. You will go and promote more. Több terméket fogsz promotálni. You will qualify more for TSI qualification. Jobban fogsz kvalifikálni az utazási pontokra. You will become a double and triple diamond. És dupla és tripla gyémánt leszel. You will collect more money. Több pénzt is fogsz keresni. Good or bad? Jó vagy rossz? You are happy or unhappy? Örülsz neki ennek? If you are happy, you are nervous to work. Hogyha boldog vagy, tudod, akkor lehet tapsolni. Now what will happen if you don't have vitamin B12? If you don't have deficiency. Mi történik, hogyha nincs hiány van a B12-ből? The first problem is constipation. Az egyik az étvágytalanság. Because the nerve, there is no movement of the nerves. Nem mozognak az idegek. There is no bowel movement. Nincs az emésztési problémák lesznek, mert nincs bélmozgás. And the second one, there is no appetite. És ez ahhoz is vezet, hogy nem lesz igazából étvágy. If there is no appetite, there is no eating. Ha nincs étvágy, akkor nem eszel. If there is no eating, weight is becoming less. I was like this, I have become like this. Ha nincs étvágyad, akkor fogyni fogsz. I was like this. Ilyen voltam, és ilyen lettem. That is the problem. The next one, called dementia. A következő a Dementia. például a demencia. What is dementia? Az időskori elbutulás magyarul. Dementia is loss of memory. A demencia az nem más, mint az emlékezet hiánya. What is loss of memory? De mi az emlékezet hiánya? Is it a good disease or bad disease? Ez jó vagy rossz? It's a good disease. Ez egy jó dolog. I'll tell you why. Megmondom miért. I have taken from Sheila 100 million. Elvettem a Szilárdtól 100 milliót. As a loan. Mint egy bért. After 6 months. 6 hónap múlva. I am walking on the road. Megyek az úton. Sheila is seeing me. A Szilárd keres engem. Hey. Meglát. Where is my 1 million? Hol van az 1 millióm? 1 million? 1 millió? How many zeros for that? I don't know. Mennyi nulla is volt az? Nem tudom már. First of all, who are you? Meg először is ki vagy te? Hey, I am Sheila, man. Hát én vagyok a Szilárd. I gave you money, man. Adtam 6 hónapja pénzt. Now you don't understand. Nem érted? I have got dementia. Ó, hát demenciám van. Is it a good disease or bad disease? Ja, akkor most ez jó vagy rossz betegség? Good disease, na? Jó, nem? It is a bad disease. De igazából rossz. Because it is all right for a little loan. Mert ez még így elmenne, hogy nem emlékszünk, hogy mennyi volt az annyi. If you have got dementia, instead of entering into your house, you will enter somebody's house. De ez olyanná is fajulhat, hogy ahelyett, hogy hazamennél, valaki máshoz mész haza. Then you will get Nem emlékszel alapvető dolgokra. So vitamin B12 is very, very essential. Tehát a B12 vitamin eszenciális fontosságú. You become tired, you become breathless, you get lot of health complications. Fáradt leszel, ideges leszel, nagyon sok egészségügyi komplikációhoz vezet ez. And there is a frequent illness, frequent diseases, frequent illness. És nagyon gyakori betegségek. And particularly in children. We all have got children in our homes. Gyerekek esetében sok mindenkinek van You may gyereke have your otthon. own child or you may have your grandchild. Vagy lehet, hogy saját gyereked van, vagy unokáid.
Or you may have your neighbor's children. Vagy van a szomszédodban gyerek. But there, if the vitamin B12 is not there for children, there is a movement disorder. Ha a gyerekek nem kapnak elegendő B12-t, akkor ott mozgási rendellenességek is lehetnek. It is called a delayed development. Egy késői fejlődés. It is called a milestone. There is a problem. It's a milestone disease. We call it in medicine, it's called a milestone. Because that age of the child and the corresponding cell division in the body has got to be matching. Ezt úgy is hívjuk, hogy mérföldkő betegség, mert abban az életkorban annak a funkciónak és annak a sejt funkciónak a gyerek testében meg kell lennie. One of the examples I will tell you. Az egészséges fejlődéshez. Egy másik példát mondok, és meg fogod érteni. One example I will give you. Supposing a 5-year-old child should behave like a 5-year-old child. If he behaves like a 1-year-old child, that is called a milestone problem. Például, hogy mondjak egy példát, az 5 éves gyerekednek úgy kell viselkednie, mint egy 5 éves gyereknek. Ha az 5 éves gyereked úgy viselkedik, mint egy 1 éves gyerek, akkor az egy mérföldkő betegség. A 15-year-old boy or a girl has to function like a 15-year-old boy or a girl, not as a 5-year-old boy or a girl. Vagy egy 15 éves lány vagy fiú, annak úgy kell működnie, mint egy 15 éves lánynak vagy egy fiúnak, nem úgy, mint egy 5 évesnek. Such type of children are available in the society. De ma találkozunk ezzel a dologgal. They are all basically a few deficiencies. One of the deficiency is vitamin B12 deficiency. És ezek bizonyos hiányokra vezethetők vissza, és az egyik ilyen hiány az a B12 hiánya. And therefore you have to give spirulina for all these cases. És ezekre az esetekre mind tudod ajánlani a spirulinát. I talked about homocysteine, very deep, very little deep. Beszéltünk a homocysteinről, egy kicsit mélyebben. I talk about the preeclampsia now. Most beszélek egy picit a preeclampsiáról. What is preeclampsia is the higher blood pressure during pregnancy. Ez a magas vérnyomás a terhesség ideje alatt. If there is a pregnant person in your home, a pregnant lady in your home, hogyha van az ismeretség körödben, vagy otthon akár terhes hölgy, when you go for a checkup with a doctor, hogyha orvosi ellenőrzésre megy, they will make 2 estimates. 2 mérést fognak végezni. One is called the diabetes. Az egyik az a vércukor. And second is called the blood pressure. Másik pedig a vérnyomás. The mother who is carrying the child in the stomach a hölgy, aki a gyerekét hordja should not have diabetes. A hasába nem lehet cukros. Should not have high blood pressure. És nem jó, hogyha it will affect the child. Ha magas a vérnyomása, mert ez befolyásolni fogja a magzatot. It will affect the child inside the stomach. Ez befolyásolni fogja a magzatot a testébe. And child will have more complications after delivery. És szülés után a gyereknek több komplikációja lesz. So doctors, they take care all these things. Tehát az orvosok törődnek ezekkel a dolgokkal. And spirulina can control, can prevent preeclampsia. És a spirulina kontrollálni tudja, illetve meg tudja előzni ezt a preeclampsiát. So for all pregnant people, you can recommend spirulina. Tehát a spirulinát a várandós anyukáknak and you can recommend spirulina for all those people who are not pregnant also. És azoknak is ajánlhatod, azoknak a hölgyeknek, akik nem várandósak. Because they can become pregnant tomorrow. Mert lehet, hogy holnap már várandósak lesznek. So don't wait for until become pregnancy. Tehát ne várjál vele addig, amíg kiderül, hogy tényleg várandósak. Anemic people. People with anemia, low hemoglobin level. Az emberek, akiknek anémiájuk van, azaz vérszegénységük. Diabetic nagyon alacsony hemoglobin szintjük. Diabetic people. Vagy cukorproblémáik vannak. Dehydration cases. Vagy vízhiányos állapotban vannak. You see, this dehydration mostly happens in certain high summer area, high temperature areas. A dehidráció vagy vízhiány az előfordulhat a nagyon magas nyári hőmérsékletekben. Very shortly you are going to get summer in these areas. Itt ezen a környéken is ugye nagyon hamar beköszönt a so nyár. you may get cases of dehydration. Tehát lehet, hogy találkozol dehidratációs esetekkel. Spirulina can certainly save the lives of these people. Na, a spirulina nagyon gyorsan meg tudja menteni az életét ezeknek. Any heart patient you can recommend. Bármilyen szívbetegnek ajánlhatod. Or you can recommend to anybody who has got heart. Tehát gyakorlatilag mindenkinek, akinek van szíve. So vegetarians, vegans, anybody you can recommend.
A vegetáriánusoknak is, a vegánoknak is ajánlhatod. Any ulcer patient you can recommend spirulina. Stomach ulcer. Fekély, igen. Yeah, exactly. Van, amikor értem, csak hirtelen nem jut be a magyar szó. Because a gyomorfekéseknek is ajánlhatod. Because it makes your body alkaline. Your stomach alkaline. Mert a testedet segít lugosítani. Therefore, spirulina, it contains, as I told you, ahogy mondtam, a spirulinában van a legmagasabb B12 tartalom. Highest vitamin B12. A legmagasabb B12 tartalom. Next only to the mother's milk. Tehát tényleg csak az anyatejben van ilyen mennyiség. So if you have got ladies in your home on pregnancy, hölgyek, akik a te környezetedbe babát várnak, after the delivery of the child, miután megszületett a gyermekük, please ensure, ask them to give milk to the children. Mother's milk, not the bottle milk. Biztosítsd arról, illetve tényleg győződj meg arról, hogy ők szoptatják a gyereküket. And tell them that they will not lose their beauty if they give milk. Mert a legjobb, amit a gyerekükkel tehetnek, már úgy értve, hogy szóba győződj meg erről, nem most leellenőrizni. De a lényeg az, hogy a legjobb, amit adhatnak a gyereküknek, ne féltsék a szépségüket, mert a legjobb, amit a gyereküknek adhatnak, az az anyatej. They will become more beautiful. Attól még szebbek lesznek. Okay, now you can recommend twice a day, 4 to 6 capsules. You can recommend that. 1-től 6 kapszuláig fogyaszthat valaki természetesen spirulinát. You can recommend at least legalább 2 to 4 capsules you can recommend every day. 2-4 kapszulát ajánlhatsz minden nap. Yeah. Therefore, in summary, spirulina. Spirulina ensures high mobility. A spirulina magas mobilitást ad. Mobility means movement. A mobilitás az, hogy tudsz mozogni. This is called mobility. Ezt hívják mobilitásnak. Because it könnyen mozogsz. Yeah, because it improves the nerve function. Mert segíti az idegi funkciókat. It improves your memory. Segíti a memóriádat. Therefore you are always alert. Ez azt jelenti, hogy mindig éber vagy. And it prevents frequent illness. No medicine for you. És megvéd a gyakori betegségektől, tehát nem kell semmilyen gyógyszert szedned. Therefore we say spirulina. Ezért azt mondjuk, hogy a spirulina it ensures a natural health insurance. Ez gyakorlatilag egy természetes életbiztosítás. With the high life energy. Magas életenergiával. How many people want high life energy? Ki az, aki szeretne magas életenergiát? Can you say I want high life energy? Tudod azt mondani, hogy magas életenergiát akarok? Please take spirulina. Thank you very much. Best of luck to all of you. Köszönöm szépen, nagy szeretettel. So friends, egy nagyon pici kiegészítés, hogy azért mondott a doktor ilyen keveseket, mert náluk kapszula van, az nagyobb, mint az itteni tabletta, úgyhogy nyugodtan lehet a spirulinából többet fogyasztani. So, my dear friends, I am so happy to be in front of such great friends. Én annyira boldog vagyok, kedves barátaim, hogy ilyen nagyszerű barátok előtt lehetek. In Budapesten. I do not know how many I am going to meet on 7th. Nem tudom, hogy kivel fogok találkozni közületek 7-én. But those I am not going to meet. De akivel nem találkoznék esetleg, I want to thank them. Szeretném megköszönni, for having attended my seminar here. Hogy meghallgattátok a szemináriumomat itt. I give you my thanks for your love and affection. Szeretném megköszönni a szeretetedet és a figyelmedet. That is the principle of DXN. Ez a DXN alapja. So we thank DXN. Köszönjük mindannyian a DXN-nek. We thank Dr. Lim Saojin. Köszönjük a Dr. Lim Saojinnek. Thank you very much. Best of luck to all of you. Köszönöm szépen, Isten áldjon.
Szeretettel köszönjük a dr. Átnámnak az előadását. Emlékezzél azokra az eseményekre, amik jönnek. Legközelebb ugye a 7-ére, amikor találkozunk vele, és az összes többi kirándulásra és napra, ami őszig lesz, és a szeptember 8-ára. Mindenre a belépő még kint a lányoknál megkapható, úgyhogy érdemes erről gondoskodnod. Nagyon szépen köszönöm, kitűnő és emlékezetes szülinapi buli volt, úgyhogy találkozunk 7-én, akivel találkozunk. Nagyon szépen köszönöm nektek, mély tisztelettel!